Ugye ezt nagyon szeretném hangsúlyozni, hogy a katona sose úgy éli meg magát az ilyen külföldi küldetésekben, mint aki a háborúnak az eszköze, a háború szítója. Ugye sokféleképpen megfogalmazzák, hogy a politika csinálja a háborút, a katona pedig próbálja védeni a békét. Szóval a katona az nem háborúskodni megy, hanem a békét szilárdítani, a békét védeni. Ez az álláspont minden missziós küldetésnél, a magyar katonánál, és nem is tudnék más motivációt mondani egy ilyenfajta küldetés fölvállalásánál, amennyiben a parlament ezt megszavazza. Missziós jelenlét azt szolgálja, hogy ne szabadulhasson el a pokol. Ugye az a bizodalmunk, hogy azzal, hogy a világ képviselteti magát ezekben az országokban, ahol sokszor tűzzel, vassal írtják a keresztényeket is, ezekben az országokban ott legyenek és csitítsák a szenvedélyeket, az ellentéteket, hogy ne az indulatok határozzák meg a cselekvést, hanem tényleg az egy Isten iránti szeretet fogja össze az embereket. Persze a katona nem az Isten hitet terjeszti, hanem jelen van, és ezzel segít egyfajta nyugalmat teremteni ezekben az országokban.